Aztán itt vagyok. Újabb. Kus. Celebrat. Szóval, a sorozattal elkezdtem egyet, viszont nem biztos, hogy kikerült még YouTube-ra, mert nem volt kedvem megvágni. Viszont most egy barátom is jön, akit mindjárt hallhattok. Csak följebb kell vegyem a hangot. Mindjárt már állj. Na. Jó lesz. És akkor most szépen köszön egyet. Sziasztok! Yeah! Remélem amúgy, hogy hallatszódik. Úgyhogy ha nem. Igen, nyugi, idióta. Azért ezt nem mondanám. Én mondom. Na és akkor mindjárt belép. Mindjárt csak hogyha engedne a világ. Nem, A játék, akkor nem enged be. nagyon örülnék. Nem enged be. Hiba lépes a világhoz történő csapokat, és kérjük próbálkoz újra. Hiba tovább is fennáll. Kérjük kapcsolatot, hogy többen megvonálni, nem sikerült csatlakozni, oké. Akkor egy vágással utána érkezünk. Szóval itt is vagyunk. Itt vagyunk egy rövidke kis kitérővel, ami nektek most volt egy másodperc. Ami nektek most egy másodperc vágás volt, az nekünk volt 20 milliárd óra. Így van. Nem sikerült csatlakozni ennek a... A majomnak. Igen. Pontosan, de jól mondta. Amúgy ez most halk volt, nem tudom, hallották-e. Azt mondta, hogy ennek a majonnak. Mindjárt hangosodott egy kicsit rajta. Halló! Jó van már, jó lesz ez így, szuper. Na és akkor gyorsan kivágjuk ezt a fát és ezt nem tudom, ez egy olyan világ lesz, meg ez egy új csatornára fog kimenni, ez a közös csatornánk lesz Andrással. Így van. Majd kirakom alulra, leírásban benne lesz a Instám, a TikTokom, a YouTube-om nyilván, és mind a két YouTube csatornám, meg az Andrásé is. Igen. Nem, még kraftolok. Hú, de lassan kraftol. Lagolok. Nem mondod. Én már nem akarok. Majdnem leestem hozzád. Na, és egy dolog, remélem, hogy erre a csatornára sok feliratkozó fog jönni. Mivel ezt azért egy jó ideig fogjuk csinálni az Andrással, szerintem, nem? És azt akkor majd én is iratkozzatok fel, Léci. Én nekem 50 feliratkozót kell elérjek, hogy tudjak élőben közvetíteni, és akkor mennek a live-ok nálam. Igen, ez amúgy a közös csatornára is a cél. Tudjunk együtt live-olni. Hogy elkezdünk live-olni. Már készítem a cuccokat, készítem a Jó. kard. Kard, boltot, csákány, meg egy lapát kell. Igen. Na, a mai részben szerintem az lesz, mit csináljuk ma, András? Jaj. Hát először menjünk Eddiát szedni, ugye? Már most. Azt a következő részre szerintem meghallgatnánk. Én szívem szerint nem nagyon bányásznék ebben a részben. Inkább megkeresném azt a helyet, ahol letelepszünk. Hát ja, mondjuk igazából. Figyelj, fát szedjünk még. Még fát, jó. Lehet, hogy amúgy ebből lesz a házunk, nem? Hát az biztos, hogy ebből lesz a házunk, mert kell töltsfa. Én láttam egy nagyon menő videót. Falba építette a házat a gyerek, és ilyen tök jó lépcsőkkel kidíszítette a külsejét, viszont belül meg rohadt menő volt. Én meg elkezdtem egy saját világot,
Ja, majd lesz egy közös világ, majd csinálunk egy világot, egy külön világot Andrással, ahova gyakoroljuk, hogy milyen legyen a ház. Szerintem kreatívban megépítjük. Azért nekem megvan már. Jó. Világos megvan már nekem. Akkor egy közös házat alakítsunk ki, nem? Abban a világban. Azért már elkezdtem egy jó házépítését. De ne olyan ház legyen, amiért te akarsz csak, hanem valami olyat, amit így együtt akarunk, és egymásnak tetszik, érted? Hatalmas ház lesz, ugye, azt tudod. Hát tudom. De három számba dolgoztam, tudod. András, van egy ágyunk. Jó. Na, közben iratkozzatok föl. Nem tudom, mi lesz a csatornának a neve. Mi legyen a csatorna neve? András, mi legyen a csatornának a neve? Hát akkor már legyen az, hogy mi az? Mindjárt. Minecraft Duo. Mi? Mi az? Minecraft Duo. Minecraft Duo. Nem akartam egy menőbbet venni. Vagy tudok, egy jót tudok. No. Mi az? De várjál, már akkor átcserélem ezt a nevet. Cseréld át te is valami jóra. Ami jóra? Aha. Amúgy Jó, és ilyen jó. Hát nem pinkre, hanem mondjuk lilára. Lirára, mi van? Nekem már vannak két skinjem. Vagy másik skinem. Várjál, mert nagyon tölteget itt ezt a fost. Jó vagyok. Jó, nekem még ez a skinem van. Nem tudom megnyitni az inventorimat. Az komoly, nekem ez a skinem van, András. Vágás, hogy nappal legyen. Oké, tényleg, na. Szóval... Csönd legyen már! Csönd! Beszélnék, na. Szóval visszajöttünk. Csak meg akartak, hogy legyen nappal. Addig elmentünk hozni, meg kajálni. Szerintem nekem nem lagol, az előbb látták közébe, hogy... Látszott ilyenre, hogy szarra izém. Netem. Szedjünk bombát, mert majd sok is két. Kell bűbélcsók is. Igen, úgyhogy majd még a negyedbe is mondjuk majd. Várj, azt tudom, hogy ez valami kis bánya, de nem csak ő. Nem, Hát, mondjuk szedjünk még követ, mert kell kemencem, azt nem készítettünk. nekem van 6 darab birkahúsom. Az jó. És várjál, van egy ágyra elegendő. Szedsz sok haját. Itt látok csirkét, viszont kéne és legalább egy... Tudod, egy olyan... Na. A füstölő, ugye? Hát az is jó lenne, nyilván. Szedtem 29 követ, az nem elég. Piros gomba kell. Mi? Piros gomba. Aha, jó, de az is jó. Na, lehet abból is készítünk majd fotit. Ja, na figyeljetek, lesznek céljaink. Még nem beszéltünk meg, hogy mi, viszont következő rész egy, mikor már megtaláljuk ugye a kis spotunkat, addig nem lesz vége a videónak. Amíg nem találunk egy jó spotot, és ebben a részben egy kicsi bányászunk is, de nem most. Először a kis telepszőhelyünket meglássuk. Szóval, Akkor majd házat fogunk építeni. és a következő részben pedig megmondjuk, hogy mik lesznek a céljaink. Így van, meg most nekem igazából kell nyerni most. Jaj, mihez kell a moháskő? Fűzőbe kell nekem igazából. Tehát ebből kéne szedni egy készteket. Mit dobom ugye a rókám? Ne adna annak szegény dolgát. Mit álltott neked? Nekem? Mindent is. Jó, öld meg akkor. Nem a... Na. Azt előttem.
hány izéd van? Hány ilyen építkezet van? Mi az ilyen? András. Na, Azt a két farkas megtámadt. Már nem támadnak. hallom legyőztük őket. Már nem támadnak. Már barátságosak. A moháskő amúgy mire kell? Ha elmondod, akkor szedek moháskövet. Hát padló, meg 10 péter. Nem tudom, szerintem a padló ne kőből legyen, hanem valami menőcucból. Mondjuk üvegből, és akkor alá egy kis halacskás tavat. Azt akarok amúgy. Na, Akkor az lesz a padló, az eldőlt. Viszont a felső padló, mert kétszintes lesz a házam. hát az egy többszintes. Három. Jó, mondjuk nem feltétlenül 2, hanem egy olyan 3-4-et, hogy azért legyen benne mindent. Dik. Még valakit hívunk erre a sorozatra, vagy mi? Akár. Itt egy farkassal, de a másik, megvan az első kihívás, az összes farkasfajtát be kell szerezzük. Micsoda? Aha. Ez az első kihívás, az összes Hány farkasfajtát. farkas van? Már Hát, azt tudom, hogy sok van. Van egy ilyen fekete, egy ilyen bulldog-szerű, ugye? Hogyha van fekete, akkor azt megkaphatom. Mert fekete az nagyon sok. Bro, csak meg kell szedíteni őket. Tudom, hogy meg kell szedíteni. Jó, hát akkor valamikor megszedíti azt meg azt, és akkor így azért lesz, csak hogy be kell szerezzük, és hogy le kell ültessük őket egy helyre. Jó, Kis van, házat kell nekik már építeni. van már egy kovakör. Megtámadt egy kis kutyát. Miért? Igen, nem szeretnek, bár az előbb lehet azért, mert megtámadtam azt a farkast. Lehet. A pucit megtámadtam, vagy mi a fasz? Szegény a puci. Nem kapok kovakövet. Én meg itt szedem neked a mohás követ. Nem tudom, melyik szedtem már. Még 5 darab kell, és lesz 64 mohás kövem. Az jó. Az elég egyenlőre. Nem kell többet szedje. Jó, 59 van nálam. Elég annyi. Jó, De itt még van, hogy meglegyen az esztek. 1, 2, 3, 4. Én szedek vagyok ott, mert kell tégla. Szerintem téglát lerakunk a házba. Hát most miért? Én barátom, én egy falu közelébe szeretnék veled lakni. Szigony. Vigyázz magadod. Nem érre. Respawn pointot gyorsan kell rakni. Kiemelt a szigony. Akad. Nem kaptam szigányt. Én se. De ez gyorsan legyőztük. Ez a gyorsan kajha gyorsan legyőztük. Viszont, ha ő ebből lesz a padló, akkor rohadt sok homokat is kell szedni. Én úgy akarom, hogy akkor fekete kutya. Ja, hát már láttam egy párat. Bántottam is egy párat. Ott venni. Van egy tetős 54 egyébként. Viszont én azt gondoltam, hogy Andráshoz nem fogunk videón kívül is játszogatni, nem? A mappon. Hát ja, igen. Hogy tudjátok, tudjunk termelni az játszokat. Van itt, Kettő agyag, honnan lenne két agyagom? megkaphatom. Honnan lenne két agyagom? Ja, van kettő. Egy breakdance-et, a zombi. Az előbb fölvettem kettőt, hogy hülyek van. Na. Meghalt? Ez itt... Oh. El van, én azt mondta, hogy ő csak... Három szívem van. Hát én... Creeper! Nézem, mi a franc az ott mellettem.
3 szívem van még mindig. Nem, elmentem mellőle, úgyhogy nem találtam. Én eszek. Én időket vagyok szerintem, hagyok. Aha. Tehát nekem agyagból kell. De miért bababárány? Várj, ha van bababárány, akkor van felnőtt bárány is itt a közelben. Nem? De elméletileg, ja. Úgy kell lenni. Viszont nem csalunk a világban. Viszont Ebben nem fogunk. Viszont ha az egyikünk bajban van, nyilván a TP-t használjuk. Jó, Ennyit szögezzünk le, hogy ha nem bánjátok, mi nem vagyunk olyan profik, mint nem tudom mások. Itt van amúgy 2 fekete kutya. hát azért azt ne... Olyan profik nem vagyunk, de azért Hogy azért... jeges bajom. Bro, itt van jeges, itt van jég a vízen. Még. Hát, olyan. Jaj, meg egy szigonyos is meg fog halni azonnal. Ja, meg a leltárt is használjuk, bocs. Jó, azt használjuk. Sajnáljuk, de mondtam, hogy nem olyan túl profik, és mi azért... Hát nem akarjuk elveszteni az fontos cuccainkat. Igen. Tehát én... Azt összegyűjtjük a... András az meghal Netherite-ban is, viszont én nem. Tehát ott már... Én Netherite-ban, hagyjál már. Csak akkor halunk meg Netherite-ban, hogyha egymást bántjuk. Meg diacucnál is így van, úgyhogy... ha már lesz diacuc, meg minden, akkor nyilván... Viszont És esteledik, menjünk le a föld alá? Jó, és... keressünk egy bányát gyorsan. Hát, ja. Van tölgyfa, kiszedem. Meg arra kezdődik a tölgyfaerdő. Akkor menjünk arra. Hát, ja, mondjuk. Itt haltam meg, András. Itt a vízizemből. Itt haltam meg. Izét kéne szedni. Facsemetét, tölgyfa, meg... Van facsemetém, nyugi. Akkor mind a két fegyver facsemetét Hát nálad? 2 darab ilyen van, és a tölgyből is szerzünk még facsemetét. Mit szólsz hozzá? Veled, rátépézek. De András, ne tépézz rám, inkább fuss. Mondtam, csak veszélykor. Csak veszélykor. Akkor nem arra megyünk. Csak veszélykor tépézünk egymásra. Nagyon laggol a gémem. Itt is van. Elmegyek. Én elmentem már onnan. És nem tudok szinteni már. Nagyon jó. Lehet lesz mindjárt egy vágás. Szerzünk kaját, és megvárjuk, hogy nappal legyen. Tudok. Illetve, ja, hát azért lesz egy gyors vágás. András idejön hozzám. Per nappalt is megvárjuk, és egy kevés kaját is gyorsan kisütünk magunknak, megszerzünk. Ide teleportáltak, Böldi 125. Ez mi volt? Na! Botoldány. Ott van fönn. Push. Push, amerre látsz. Aha, hallom, hogy sebzett. Meghalt. Fél HP van. Aha. Falu. Kajak? Igen, falu. És bocsánatok, de mondtam. Nem vagyunk egy profi csapat. Minecraft Duo csatornára iratkozzatok föl. Szerintem megéri, hogy még több ilyen tartalmat. Van cukornád a szűj. Láttam, hogy főszedjük, csak először aludjunk, mert itt van egy falu. Bro, meg fog halni. Nem akarom. Meg ne halljak, itt a falu. Túljutottam. Jó, én túljutottam. Sorry. András, keresünk egy ágyas házat, ahol van ágy. Itt van ágy, én ide bejövök. Jó, feküdj. Azt a rohadt élet. Jaj, basszus. Na végre. Jó, gyors egyet.
Na. Az a megölöm ezt a izét, jó? Jó. Megölöm a gólemet. Hát én ne hagydam az algatókementét. Jó, én találtam vasút, úgyhogy szedtem. Ne öld meg, majd én megcsinálom. Jó. Mi ez, hogy várjál? Tehát itt van. Nem kell szedjünk bot is tudni. Jó, oké, akkor jó. Oké. Ez jó van. De... Oké, jó, a hordókat vigyük. Na, mindjárt gondolok. Ah. Jeges Maci. Nem bántalak. Én se bántottam őt. Bántott, de jeges mac. Úgy, mama. Viszem a kék ágyat. Vigyünk ágyat, András, mindenfajta ágyat el kell vinni. Jaj, igazat, adjanak már engem a jeges macikát. Miért csak rábírnek ezek? Adjatok meg. Jaj, de vittem ki. De fussál, csak fuss. Miért fussok, engem nem bánt senki. De jeges macik, jeges mackó. Az jó. Menj be a Az házba. ágy. Még egy ágy. Jeges maci. Levi, segítesz? Hogyan segítsek? Most nincsen időm. Meghaltam. Jó. Hallon át kell ezt. Ja, és úgy haltam meg. De. Most megbosszulok. Na gyere, Macina, gyere, mi van? Ha. Ennyi vagy. Elhoztam. Elraktam. Jó, de kettő volt. Egy volt bent is. Ja, jó, akkor bent nem raktam el, bocs. Sorry. Jó, te itt bejöttél, aha. Hozd az ágyat. Hát ez nem olyan. Hát ez nem. Ez közeli falusinak a háza. Az ágyat hozd. Mindegy, nem. Bejárni nem. Áú! Nem a kementet. Ó, de... Nincs tele vagyok a ágyakkal. Aha, a jeges Maci bánt engem. Ugye? Meghaltam. Hát, ne, őt ne! Szegény. Szegény Maci. Nem! Oda. Menjél bele, úgy. Nem esett rád a hova. Na, akkor most mit csináljunk, mert ezt a falat kifosztottuk. Húza. Répa kell. Répa nincs. Cukornát. Mekkora cukornát. Van még cukornát, nagyon sok cukornát benne. Ezeknek nincs répájuk. Nem, csak konkrét meg húzást elmennek, aztán... Az ilyen valósítsakom. Egy nedőportát keresünk. Minek? Mihez kéne? Mondjuk obszidián, arany... Ja, és még nincs diánk. Szóval az úgy jó. Én már szedtem 17 cukornádat. Ez amúgy jó hosszú videó lesz, úgyhogy most jön egy vágás, hogy elmehessünk bányászni. Mindjárt visszatér. Na, itt vagyunk. Arról jövünk, úgy arról, ott fordulás.
András kicsit másfele van, jóval másfelébb, és ja. Bányásztunk, vas, dia. Hát én éppen egy jó nagy ház. Ja, keresi az András a háznak a helyét, Még hova. Ezért de na mindegy. élőben. András, Na, azt mondtátok a Trial Chamber-t. mit nyomtál a csendben? Tudod melyik a Trial Chamber? Igen, az a nagy épület, ugye. Szóval, megtaláltuk a Trial Chamber-t. És nem akarok bemenni, bár egy kicsit benézek, hát ha van valami jó loot. Hát ja, egy picit nézd be utána. Hát, Lehet meg fog halni. illetve tovább. Ó, ez víz. Ebben van egy vízes oldal, ugye? Van egy vízes oldal. Ah, Én találtam egy nagy bányát. ez slime spawner. Itt van méreg. Itt van vas. Bro, van itt méreg. Találtam vasat. És egy párot. Hogy még több vas van? Mennyi vas van? Mennyi vas? Több a vas, mint közölem. Tűzgolyó. Több vas. Behagyom. Méreg. Jó. Tűzgolyó. Hógolyó. Akkor nincsen túl sok dolog itt. Hógolyó. Értelmes tudsz, még egy vizes oldal, azt hiszem. Ja, szóval akkor mindjárt lesz. Íj! Ne fog halni, András ne fog halni. Gyengeség. Gyengeség. Tudom, hogy itt. Tudom, hogy miért nem fog halni. Én meghaltam, PHP-ben. Slime-jel fog meghalni. Egyet is vagyok a slime-jel. Nem. De fél HP vagyok. Jaj. Meghaltam. Viszont nekem itt a spawn pointom, úgyhogy nekem muszáj vagyok most épízni. Dig. Nyugi. Segít. Levi. Mi van? Segítettem kiszedni a vasat. Meg magad. Mondtál. Öld meg. Nem vasat. Csontozat öld meg. És megadtam creeper is. Megöltem a csontit. Másfél HP van. Másfél, hogy áll másfél HP-t? Gyere vissza inkább, András. Azt akarok. Figyelj, meg még vannak sok minden. Figyelj. Hát a ládába lepakolok. Jesus. Én így... Jesus, jó, egy aranyam az enyém, akkor is várjál, lepakolok. De ne, akkor készíts még egy ládát. Várjál. Ott vagy. De szedtem magamnak ágyat amúgy. Meg van izém. Van két obszidiánom még. Aha. Szedtem. Mert voltam... Mert találtam egy lúnyfoltát, ott Na, két. alszunk akkor? Aha, alszunk. Már találtam két gyengeséget is. Azt tojod. Meg egy pár Az vasat. három gyengeség. Meg Ennyi egy vas. pár vasat, ja. Jó, megszedtem. Én meg itt van kisütve is. Meg 42 dia is van itt. Azt majd, na, aludjunk akkor, vagy mi legyen? Ja, aludjunk. Akkor Jó. figyelj, akkor a bal oldali az a... Ne, rohadék, megölöm. Á! Nekem fél HP-m van. Gyere. Júj.
De miért? De miért nem kaptam mérget? Akkor már tőlem kapsz mérget. Méreg. Fuck you. Jó van. Megsebzett a blokk engem. Ez komoly, itt is van még vas. Én nem, ez arany. Van 2 aranyom. Gyors készítek vasságát, és menjünk. Diáért. Most mondtam, hogy van 42 díjat, te nem figyelsz rám? Na, inkább a telepelés helyett. Következő részre beszéltük a diát. Nem emlékszel? Ja, tényleg. De így is szedtem már diát, és a következő részre volt megbeszélve. Szedünk diát. Hát most mennyi ezért van, mennyi kajád van? Rohadt kevés, ami volt is nyers volt, és meg zombijos dobáltam. Ne, ennyi, nem. Én szedem ki. De közös. De én értem, hogy... Tudom, hogy közös, de mondom, én szedem ki. Ilyet ne vigyünk már, mint ezt a dioritot, hogy mi ez. Ja, de vigyünk meg gránitot is, mert... Egyelő... De gránitot nem akarok a házból. Hát jó, de... Nem akarok gránitot látni a házamban. De miért most szedünk házalapanyagot? De pont később kéne, mert még a házat nem is akarjuk egyenlően megépíteni, emlékszel? Beszéltünk? Tudod, videóban megbeszéltük, hogy lesz. Itt a vas. Igen, elég hosszú sikeredek ez a videó. Ahogy nézem, már 32 perce megy. Elég jó lesz, és nem nagyon fogom megvágni, mivel lett közben egy-két vágás része, úgyhogy szerintem annyi lesz csak a vágás. Tehát ilyen 2-3 perces vágások vannak benne. Mármint ami nektek annyi, nekünk konkrétan egy óra volt mindegyik vágásnak. Most képzeljétek el, mennyit bányásztunk, hogy az meglegyen. Jó van. Akkor szedd ki. De most mennyire a új nézőknek mennyire rajonganak a fociért? Én imádom focizni. Nem tudom, hogy ti mennyire szerettek. De hát igazából még nincsen néző se, úgyhogy majd ti mennyire szerettek focizni. Én imádok, én minden hétvégén ott járok, és a suliba is vagyok focizni, úgyhogy... És egész jó. Ez egy vízibánya. Oda nem menj. Nem akarok. De itt is van. Ott van a vas pedig. Nem baj, nem kell annyi vas, hát több mint 361 vasunk van, András barátom. Ha jól tudom, akkor nálad is van vas, nálam pedig szintén van. 4. Jó, nálam meg 15, és a ládában még letettem 264 plusz 56-ot. Jó, van késítve vas, azt is tettem le. Nekem is ugye eltelik a csákány, de nekem még van 2 pótcsákány, mivel csináltam egy párat. Mikor ástam. Jó. Hát azért azt ne dobd majd ki. Mi ez? És van egy sorozatom, ami fönn van YouTube-on, a csatornámon, a sajátomon, nem a közösen. Van egy videó fönn. Elkezdtem egy survival sorozatot, viszont a világ törlődött, és így nincs meg. Úgyhogy azt nem fogom tudni fordulni, viszont van egy sorozat, amit igazán akarok csinálni, mivel mindenki azt mondta, hogy csalok. Úgyhogy azt befejeztem, és itt van egy élő szemtanú, hogy nem csalással játszunk. Nem csalással játszom.
teljesen élőben megy az egész. Ti is látjátok, 1-2 perces vágás van benne, mármint 1-2 órás vágás, mivel... Ja. És az elég sokat megszenvedünk a videóval, mert kb. 40 percet fogtok bele látni. Nekünk meg több mint 3-4 órás videó lesz, ja. Tudás tartalmak. Amúgy ja, olyan hosszúak lesznek, mint egy live-ok, mert most muszáj. Meg majd, hogyha elérjük a 50-et. igen, akkor már csak fog live menni. Igen, akkor live-ban fog menni, és hát nem fogom csinálni, ezt is tudjátok, jó. Majd eljutunk a nyári szünethez, akkor már csak live-olni fogunk. Zombit. Ja, meg nyomni fogunk PUBG-t is. Meg nyomni fogunk PUBG-t is. Tehát lesz a csatén PUBG, nem csak ez. Ja igen, meg majd lehet még fogunk a mongászolni, de azt csak nagyon ritkán. Azt nagyon ritkán, mert azt én nem szeretem, azt András szereti inkább, ugye? Most épp azért mondom, hogy csak Egy-két izé lesz, igen. Én úgy azért utálom, mert sosem voltam Sosem lettem impi. Meg mindig engem öltek meg legelőször. Gyűltem. Illetve nem tudom, András, ha megcsinálja és nem lesz hozzá lusta, csak a nézők kedvéért, megcsinálja a Fortnite-ot. És együtt játszom csak a nézőkért, András, a nézőkért. András, a nézőkért. De akkor mit csinálok? Én tegyek fel ilyen magamnak videót, vagy mi? Hát de nem úgy értem a csatéra, hogy egyedül és közben beszélgetünk, hogy hogyan legyen. Látom a csatot. Az jó. Öld meg. Ó, az jó, az kell nekem, én imádok íjazni. Kedvencem. Ja, úgyhogy ezek a tervek, ugye András? Ezek lesznek a tervek így a csatornán. És elég sok videót láthattok tőlem, mivel így nem egy városban lakunk, egy csoportban ismerkedtünk meg, ugye? Ha jól tudom. És még tőlem majd fogtok látni majd sokat a saját csatimon, meg a közös csatin is. Azokat légy nézzétek meg és kommenteltek rá. 1, 2, 3, 4, 5. Hát majd Csinálom majd vicces sorcokat. Tehát ilyen izésot. Ja. Meg együtt is kb. Azokat fogunk csak, meg PUBG. Mindjárt megvan a 6. stack diorit. Nem bírtam kiszedni. Nem bírom kiszedni, mert eltűnt a csákányom. Ez az... Itt van még egy vascsákány. Annyira laggolok, hogy nem teszi oda. Igen. Vajon átjönnek ma azonok a tesóim? Mert úgy volt, hogy leátjönnek, aztán nem tudja. Csinálja. 6 stack diodot szedtem. Papagáj, ide papagáj. Mit? Van mindenem. Aha, van mindenem. Amúgy lassan már diát cuccokat is készítettünk. Mert amúgy 2 diaszet pont kiférne. Ja nem, még ahhoz kéne 4 dia, hogy kiférjen 2 szett. 42. Akkor 6 kell. Ja tényleg, mert 48-2, ja, oké, rosszul mondtam. Na András, tovább állunk, akkor cuccokat vigyük, aztán
Keresünk valami lakáshelyet. Vágni tovább. Lakóhelyet kéne keresni. A fát... hát a fát elviszem én. Akkor azt hozom magammal. Hozom az érceket. Jó, én hozom Meg ezt, hozok... a kajákat, érceket hozom én, jó? Jó, akkor ezt is berakom oda. Az anyalmát is elhozod akkor? Oké, a gyengeséget pedig még elhozom ehelyett. Az ancient zsákány az kell sajnos. Azt muszáj elvigyem. Tudod, az ancient zsákány. Elhozom, hozd el a többit igazából. Elhozom a többit. Tele vagyok amúgy ággyal is. Én ezt itt elviszem. Úgy illete is egy... Szóval Van fá, egy csomó fa van. András, itt egy ágy, úgy fölveted. de most nem az, mert volt egy izé, vagy van egy fákja ott a ládán. Ja. Ennyi akkor? Nem kell más? Öngyújtó nem kell? Elmint kovakő és De acél? kéne, meg kellene crafting table. Hát azt miért rakjam el, basszus? Figyelj, Itt hagyok egy mérget, jó, vagy figyelj, ezért hagyd itt a mérget, meg figyelj, ami nem kell, Hát de a méreg az kellett volna, elég kettős. elhozom a mérget, meg És a zombi. ez azért hozzuk el, rámányt hozzuk el, az kell, az nagyon kell. Jó, én egy falcsi harcol vagyok. De végeztem. Van csontod. Kettő. Van kettő. Ide az, és akkor cseréljünk lapátot. Add a csontot, ja jó. Oké, berakom a kőlapátot, így nem mehetünk akkor. Tedd be. Irány. 64. Nem, szóval között nappal lett, mert között elkezdtünk vitázni. Majd szedünk még videón kívül meg ilyenek. Most ott még kiszeded? Ez az Enderman nem mi legyen, mert most támad. Mi van Enderman? Nem igen. Nem igen, hol vagy? Ne, beszóltam, várjál, ne üss. Ne üss, beszólt. Jó! Nem, hát nálam eleve nem volt, és tele van az inventorim. Úgyhogy nem dobott. Lapis! Majd szedünk lapist később, jó? Most nem kell. Aranyat eldobom, mert nem igazán kell most Az nekem. arany az jó. Aranyrépa, aranyalma. 15 vasat is eldobok. Nem tudom elég. Na jó, van, tele vagyunk vason, úgyhogy inkább eldobom. Persze, vagy. Hát vagy nem nálam van a vas, hanem nálad van a vas, amit szedtem, de mindegy. Nem mondjuk olyan nálam. Szedek követ, hogy felépíthessek. Te mit csináltál? Figyelj, én megöltem magam. Jó, és akkor most egyet vágjon, figyelj. Most vágjunk egyet. Egy vágás azért, hogy kijussak, de mindjárt ki vagyok már. Nem most, hogy én visszatanulok. Tépézz rám! Úgyis tudják, hogy TP-vel jönni, de most. Tök mindegy. Túl messze vagyunk egymást, úgyhogy nem szeret TP-zni az András. Aha, de cuki, 20 zombit rajtam. Skeleton, 20 zombi. Nem mondod, András TP-zel! Az meg András. Hámkutya, hol van hámkutya? Ide szaladt a harmadik így. Négy. Na, egyet adjuk. Jó. Engem álltál. Megütöttél, nem? Meg se ütöttem. Nem, engem ütöttél meg véletlenül, és most azért támadt téged.
Ki neki húst adni. Adj neki húst. Jó, lecsücsöd. Nincsen húsom. Van valami húsod? De ennek adjál húst, hogy ne bántson téged. Jó. De... Ja. A kutya fog megölni, csak segítettem. Jó, szép. Jó kisfiú, jó kisfiú. Szabad a seggem. Nem látom senki semmit. Na, András, gyere. Most már nem támad. Come here, kutya. Na, akkor keresünk valami jó spotot, nem? De nekem nincsen kutya. Leszarom. Szerezzünk csontot. Na, most egy szép vágással elmegyünk valahova. Nem, amúgy nem, most nem vágok. Ezt nem akarom megvárni még ezt is a videón belül. Úgyhogy nem, annyit nem dolgozok azért vele. De nem fogunk ennyit dolgozni. Amúgy ja, nem fogok egy másfél órát vágni, mivel én vágom. Amúgy nem, majdnem 2 napot szoktam vágni a videókat, úgyhogy több napon keresztül. Azért vágom én, mert András képtelen rá, hogy akármit is megcsinálni. Én nem vagyok én nem vagyok olyan tapasztalt. 3 éve videózom. Volt egy csatornám, amin 39 000 feliratkozóm volt. Meg egy csomó nézettségem, viszont azt törölték csúnya beszéd miatt, meg olyan tartalmak miatt. Úgyhogy tartalom is. Az is benne van. Tehát, hogy volt olyan XY tartalom benne. Hát nem éppen XY, nem éppen az, de na hát. Volt benne azért. Amúgy ja. Igen. Most én nem mondom ki videóban. Igen, pont az amúgy, pont. Mert ez is le lesz tiltva, mint a másik. Amúgy ja. Vagy nem mondom. Ja. Tudod, nincsen. Nekem sincs, mivel leraktam a vizemet. Bro. Szóval akkor Csati nevén gondolkozni kéne, mi legyen a neve, András, mi legyen a neve. Mi legyen a csatornának a neve? Tudok készíteni bőgyet amúgy. András, most kérdeztem meg. Mi legyen... Van ilyen Akkor megkérdezem még egyszer, mi legyen a csatorna neve? hogy? Milyen áll? Mi legyen a csatornának a neve? Csatorna név. Csatorna név. Igen. Az nem kell hozzá, vagy mi? Azt majd kitalálom. Kitaláljuk, meg bocsássák. Kitaláljuk akkor majd. Hát majd akkor az idő után. Na, meg az intro. Mi lesz az intro amúgy? Júj. A legnehezebb része az intro. Hát én abban gondolkoztam, hogy egy jó Minecraftos indul. De... András. A ládában most... Még egy szép. Én nézem... Én nézem bele a ládába, és nem lehetett ki most. De mondom, ne vedd ki. Nem csak el a vastögöt itt Ha semmit nem ér, a többet tudtam úgy. az életségegyet Hát nem. Hát azt nem tudjuk megoldani. Az jó. Oké, dupla. Van 2 aranyblokkunk, a tetején nincs.
Szupi, hát akkor 2 aranyblokkal tovább indulhatunk. Ja, úgy mindjárt meghalok. 2 szívem Meg van. izét kéne, meg kéne magmakocka. Kéne magmakocka, úgyhogy ezt tegyünk. Magma kockát csak a... Nem, ja, magma blokkot akarsz, te magma blokkot. András, magma blokkot akarsz szedni, nem pedig magma kockát. Azt úgy hívják, hogy magma blokk. Nem magma Én kocka. magmakockának hívom. Úristen. Magma blokk, magma kocka, nem tök mindegy. Ebből mém lesz, esküszöm. András, látom egy tölykőerdőt. Ja, nézzétek. Aha. Itt egy... Te cuki kutya, te cuki kutya, cuki kutya. Ezt én nem azt a kutyafajtát, ez amúgy jó. Én is. Amúgy egy kutyafajta megvan. Hol a kutyám? Szerintem leültetted. Nem ültettem le. Direkt nem. Állat jött utánam. Át és jött utánam. Francba pedig még nem, amúgy nem adtam neki nevet. Szerintem itt a hegytetén jó lesz, itt ezt le tudjuk laposítani. Igen. Jaj, nem meghalok. Ja, nem. Most jövök el, töltődött a HP-m. Ott egy De... lapos telet. Jó, de várjál, és a faluban mi lesz? Azt majd megcsináljuk. Figyeljetek, water bucket. Beadtam. Igaz, 2 szívem maradt, de beadtam. Így csináljátok utána. Tényleg egy bányában vagy. Ezt nem a legjobb. Falusi lámával. A vándor. Aha, kell a lasszú, bocs. Látom, látette magát. Jó, szedem a lasszót, én szedem a lasszót. Csomagom. És nem bőr, na András, akkor tedd le az árat, hogy szaladjunk. Hú, gyerekek, bakker. Annyira tudjátok, mennyire fárasztó ezt csinálni. Most izé. Amúgy nem akarjátok, de mennyire fárasztó ezt csinálni. Akarják tudni, András? Akarják tudni, mennyire fárasztó? Jó lesz izé. Most látod azt a hegyet? Viszont akkor videón kívül kell faluzni, András. Amúgy jó, hát jól néz ki. De akkor videón kívül hozunk falusiakat, mit szóltok hozzá? És akkor nem lesz unalmas, hogy egy órán keresztül nézzétek, vagy pedig valahol van itt. Cseresznye bajom. Igen, azt mondom, hogy itt egy cseresznye. Jó, a tök is kell. Mondjuk tényleg kell, mert akarok tök farmot készíteni. Igen, az is egy... az is az egyik izéba tartozik, hogy nagyon sok farmot, minimum 10 Jó, farmot meg kell építsünk. Itt. Jó, itt van melletted. Szerintem, hogy úgy kell csinálni, hogy ezt itt befedjük, ezt a bánya részt. Mert ez nem egy óriás bánya. Lefedjük, ott kicsit laposítunk rajta, és itt a hegynek ebben a kis részében fogunk lakni. Mit szólsz az András? Akkor megmondjam. Jó, hát figyeljetek, megtaláltuk. Igaz, egy óra alatt. Egy óra telt el, András. Egy óra. Csak egy óra? Csak. Készítettem meg. Mármint úgy lesz egy óra, hogy a videóban lesz egy óra, tehát megvágás után egy óra lesz. Ezt már tudom előre, mert nem jó hosszú videókat akarok, hogy azért legyen mit nézni. Na. Ide letelepülünk. Nálam nincs kaja. Gyengeséget akartam.
Hát nem. Na. Ez az! Eltaláltam! Eltaláltam. Ne. Ah! Egy HP. Valami nagyon közel vagy. Amúgy közel vagy, bakker. Mindjárt tudok sprintelni se. Együtt is vagyok neked. Bakker, itt a szigonyos. Hamarabb meg fog ölni, mint te. Szigonyos nincs hozzá. Jaj, ne! Nem nyomtam otthon rá az ágyra. Bakker, nem nyomtam rá az ágyra. De átdobott a haverján, bakker. Breakdance-el a zombi. Ilyen hosszú van, nem halt meg. Még nem. Meghalt. Kitadta a szigonyát! Enyém! Stop! Enyém! Kidobta a szigonyát, András! De várom, hogy enchantolgassunk. Csak próbáltam ezt a tök jó szigonyt. Fú, de hogy... Csak a szigonyt próbáltam kinyugni. Na, látod ezt a szigonyt? Ezt itt van a kezembe. De ne bánts már, hát csak kipróbáltam, amúgy meg fullos HP-t adtam neked. De bro, nekem még rá kellett volna nyomnom az ágyamra. Nézzünk akkor haza. Ez a víz már. Amúgy lehet, hogy videón kívül elkezdjük a házat, András. Ez mit akarok csinálni? Miért nem elmondom? Akkor videón kívül elkezdjük a házat. Hát ez amúgy így a jó, mert untatnánk titeket vele, nem? András. Csak unalmas lenne nekik. Inkább kardoltam őket, mert még nincsen vendégünk. Én inkább baltás PvP-s vagyok, mint ahogy... Hát, igen, mivel a balt az amúgy kicsit erősebb. Őt ez had, viszont hogyha fő van enchantolva, akkor figyelj, higgyétek el, egy másik világunkba. Igen, egy másik világunkba konkrétan. Ott nagyon fel vagyunk stackelve mind a ketten. Nedrács van. Hát ott még, ja, hogy arról a világról beszélsz, azt hittem, hogy a Unstable SMP. Igen, András nem tudja, mi ez az SMP. Ott éppen királyságot ilyen bárdat épít mind a ketten. Ja, igen, ez ilyen külön bárokat értelem, mert most SMP. Egymásnak segítünk. Igen. Segítünk egymásnak, meg Ja, hát. segíthetünk igazából. De amúgy oda is betekinthetünk majd megmutatni. Jó. De nem most, majd valamelyik részben, jó? Hát ja, majd máskor, nem most, na most. Most már rányomok az ágyamra amúgy. Így. Én még nem nyomtam rá, én még itt szedem azt hiszem, a homokot. Jó! András beadta. Leugrottam és beadtam. Mindjárt egy óra lesz. Még 10 másodperc. Akkor abban a 10 másodpercben nem köszönünk. Mit szólsz hozzá, András? Na jó van. Szeretünk titeket.
Ó, András, gyere haza gyorsan, gyere, kam, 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 kam. én már mindjárt jövök. Most, gyorsan, most, hogy elköszönjünk. Nem megyek ide. András, köszönjünk már el. Ja, mondjuk tergeltében. Na, el akarom majd még azt is, na. Szóval nem tudom kirakni magamat külső nézetbe, csak hosszas izébe, de akkor már én megcsinálom. Szóval, Külső nézetre előről. azt amúgy hol kell már? Ja, a kép. Ja, Jaj, na jó van. na. Na, szóval, hát ez lett amúgy az első rész. Végére ilyen tök menők lettünk. Így, ja, hát ez ilyen. Szóval, inkább kicsit arra megyek ettől az embertől, így, és már nem is látszik. Ne. Szóval, sziasztok, srácok! Na, várjál, most beköszöntem. Jó, ennyi lett volna ez a videó. Remélem tetszett. És ha szeretnének, hogy még legyenek ilyen tartalmak, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, kövessetek be TikTokon, Instán, és kövessetek be... hol kövessenek még be? Igen. Hát- Majd az izét, azt megcsináljuk. Hát az izét azt oda tesszük majd a leírásba. Ja, amúgy ja. A másik meg, hogy ez a közös csatorna, ez a közös csatorna. Belevithet is. Ja, hát az Panda Boy JT. Ez meg Panda 76 lesz. Mivel hogy látjátok Andriskának ott van a 76 a végén, és Panda vagyok, úgyhogy Panda 76. Mit szólsz hozzá, András? Ez jó lesz? Panda 76. Jó lesz. Jó, hát akkor iratkozzatok fel Panda 76-ra, Panda Boy JT-re, illetve mi a csatornának a neve? Egy kell keresnie, mert tudja fejből. Jó, én tudom fejből az összes csatornának a nevét. Volt Zélevi, volt minden is. Hát az enyém az az András Marosvári 8249. András Marosvári 8209-re is iratkozzatok föl. Puszilunk titeket. Sziasztok!